estét kívánunk, sok szeretettel köszöntök minden kedves vendéget. Ha megkérlek titeket, lementek a színpadról, édes, gyönyörű, csodálatos kislányka. Tehát, hogy ne legyél rajta. Hogy ezt nem tudom, te beszélsz magyarul? Nem, akkor menj a picsába, kislányom, rá a színpadról. Nem tudom másképp mondani. Az a színpad szerelmem. Állj oda a nyüzsüge fiú elé, meg a kövér meg a nyüzsüge fiú elé. Oda a szerelmem, látod? Gyönyörű kislány vagy, te modell vagy? Pedig lehetnél, én is modell vagyok. XXL-es modell. Na, de kegyed is modell, de... Édes, az tele vagyok a modellekkel. De hol a police.hu, vagy hol vagyok modellek? Csak miért ordítasz, buzi? Hát nálam van a mikrofon, édes szerelmem. Hát hiába nem tudsz szerepelni, bazzön, mert anya elnyom téged abban a szent minutában, amikor beleböfögök a mikrofonba. Mi van szél? Mondj egy mondatot, mert belepusztulsz, ha nem ugatsz valamit. Mondjad! Finit love! Micsoda? Az mi az, szerelmem? Ez valamit jelent külföldiül? Szeretetre van szükséged? Hát öleld meg a Mona Gábort, bazd meg, hát édes kasszom, neki szeretetre van szükséged. Kérdezném Kósa Krisztiánt, hogy mi a faszomat csinál, amikor én itt ugatok. Telefonozol, kisfiám? Jól van, anyádnak hisz, hogy itt rohadsz a buzi bárba? Puszikálak, már jól alaposan bekapott te is a faszomat. Na! Kihozzátok az urinőt belőle. Gyakorlat már a kelemföldi típusú urinő. Na drága szerelmeim, mielőtt belekezdünk a ma este nektek szánt a szugrócsoportőrösában szeretném jelezni. Mondjad Csillag, miért jelentkező a faszomba, vagy biológia órán, vagy hol, vagy miért jelentkezel? Mit szeretnél? Ki kell menni pisilni? Mire vagy kíváncsi? A faszom? Erre már van gyógyszerszívem, majd küldök neked. Két, nem tudom, bezárt valami sárga házat, azt már rég bezárták a kommunisták, bazdmeg, és nem tudom. Ennyire fúj a szél? De nem ez smogban azt mondják, hogy ne vegyél mély levegőt, csak hogyha szívsz akkor. Na, drága szerelmi, csak egy mondat átjutni arra, hogy kibaszott hideg van, vigyázzunk magunkra, amikor kimegyünk, terítsünk pokrócot a hátunkra, hogy ne fájtunk meg. Csodálatos 350 forintos pokrócokat vásárolt a vállalat. Ázsiai gyerekek körméből készítették, garantáltan szerves és iszonyú jó meleg, de azért mondjuk egy 4 másodperccel szívjatok el egy cigit, mert befagy a valagatok, úgyhogy kurva hideg van, két drága barátaim, mindenki nagyon vigyázzon, és hogy arra is, hogy ne essünk el, ne ájuljunk el, mert hogy megfagyunk, szerem. Na jó, neked azért kell egy negyed óra azzal a kis érpárnával, amíg megfagy, de a melletted a kis nyűgöze, az 3 perc alatt tropivá fagy, bazd meg. Az 3 perc annak a kisfiúnak. De ha ráfekszel, megmented az életét. Ilyen dunyhát nagyanyám nem csinálta annak idején, pedig ott vagy 600 libája. Na, drága szerelmeim az úrba. Persze videóra Csillag? Na, örülök neki. Miért pont te neved fel? Na, drága szerelmeim, mit akartam még mondani? Van egy szülinapos kedves vendégünk, ráadásul 1000 éves, 100 000 éves törzs vendégünk, sőt nem, hogy törzs vendégünk, még kollégánk is volt annak idején a szép emlékű Kapella Caféba. Csabikám, légy oly kedves felfáradni a színpadra egy nagy taps kísérletében. Na, hát ha majd meghívsz egy italra, akkor nem mondom el, mióta ismerjük egymást. Bár azért már az életkorából azért nagyjából ki fog derülni, hogy hát nem tegnap született, de egy ilyen kis apró érdekes adaléka a mi megismerkedésünkhöz, hogy amikor Csabival mi megismerkedtünk annak idején, hát ez mondjuk a múlt évezredben volt, azt mond nektek valamit, akkor ő még heteroszexuális volt, gyerekek, egy nővel járt a kapellába. És a Gizi nagyon helyes, azt mondta tőle, hogy te kivel vagy, és mondja, hogy hát te barátnőmmel. A barátnőd, de hát te buzi vagy. Zsizel mindent tudod, gyerekek, hát a szakmintátvezést már bugol. Úgyhogy mi, Gizi halálosan profil, mindenkiről mindent tud. Én elhittem, hogy heteroszexuális, mi azokat is szeretjük, tehát milyen elfogadó, toleráns népség vagyunk, mi bírjuk a heterokat is, sokkal mohóbbak, mint a buzik, úgyhogy jobb velük szexelni. Na, de ezt most nem a Csabáról jutott,
Ez nem a Csaváról jutott eszembe. Na, drága Csabikám, hát egy mondattal osszuk meg a nagy érdeművel, hogy mivel foglalkozol, amikor nem mi nálunk vagy, de ez azért látszik rajta egyébként, hogy nem a MÁV-nál ellenőr, hanem... Fitness trainer. Fitness trainer, drága barátaim! Én még nem voltam nála, ez valószínűleg látszik. És ez már így is marad. Tornázzon a kurva anyját, nem? Passzom, nem. Őkel, Makrai Kati, mit tornázzak én szívem? Segít benne, leföl. Hát majd a száddal mutasd meg, hogy kell, jó szívem, de leföl. Én szeretném, igen, nem kapod be, baszd meg. Na! Mióta könyörgök neki. Na, édes Csabikám, azt még árjuk el a nagy érdemnek, hogy hány éves lettél te ma, vagy hogy hányadik szülinapodat ünnepel a te csodálatos barátaiddal. 30! Ők a barátaid, tudod? Hát meg kurvára nem, hát hülyék vagytok, vagy vakok, vagy mi van veletek? Megőrült ma mindenki. Ez a január utolsó hétvége, -20 fok, másodfokú hidegriadó, hát ez valami kihozott az emberekből mindent. No kérem, igen? 40. És 40 éves! De jól néz ki, jó pasi. Na, kérem szépen, te csodálatos ajándékot kaptál, amit én már megfejtettem, csak szólok halkan, mert mindig bele szoktam torni, hogy ki mit kap. Hát hál' Istennek nem a szokásos ilyen vicces műfasz, meg nem tudom én ilyen fasságokat. Ja, az van neki. Tőled kapta, tudom szívem, amit már nem használsz. De minden évben azt tetszik ki ajándék, mert nem túl nagy a fantáziád életem. Na, szóval van benne egy ilyen üdvözlőkártya, és vannak benne fényképek, amiket most nem szedek elő, és ebből rá kell majd jönnöd arra, hogy mi a te ajándékod, amit hát ettől a közepesen jóképű embertől, látod, elismert a vétel rögtön. Kaptál ajándékba, énekelünk szépen hangosan Csabinak. Boldog szülinapot, ezt nem adtam, hogy magyarul. Boldog szülinapot, boldog szülinapot, hogy hívják? Boldog szülinapot, tarts mi van! Isten értessen sokáig! Csókollak, szerelem, parancsolja helyedre fáradni. Hát csak halkan mondom, hogy valaki elvért engem is Mallorcára. De legalább Ceglédre, vagy nem tudom én. Most egy picit lenőttem, hogy ilyen Mallorcás ajándékot kapott. Hát aztán nem tudom, én lehet, hogy csak elolvastam, és nem úgy Kiskunmajsa van rajta, de oda viszonylag kevés repülője Stuttgartból Kiskunmajsára. Na, drága barátaim, nincs eset, amit előre elkezdünk a Mansta nektek szánt Transzobra csoportos műsorában. Egész elképesztő módon ma 2 dalnak is lesz a premierje itt az Alter Ego Klubban, úgyhogy hihetetlen szerencséje van annak, aki itt van, mert innentől kezdve mintegy 10 évig ezt fogja nézni. De nem. Ide szerelmen, te voltál már nálunk? Te hetero vagy szívem? Hát még van egy órád, jó csillag? Éld ki az aberrált hajlamaidat, és aztán térde és szeres. Igen, gyanús volt az arca, látod? Most már én is 30 éve vagyok buzi, kezdek én is rájönni, hogy ki az, aki kell egy norvég mintát belekötni. De jó helyen vagy szívem, tehát abszolút jó helyen. Arra vigyázz, hogy amikor ide bemész ide a jobb sarokba, oda nővel nem menjél, jó? Majd hozok ki magaddal egyet. No, kérem szépen, a szerelemről szól a dal, drága barátaim, a legelső dal. Egy régi nagy slágerrel kezdjük a show-t. All the Lovers a színpadon. Mini Kérem